Sziasztok! Elhoztam nektek egy hatalmas akciót a Zonétől, ahol bukós zsakokat, szemüvegeket, kesztyűket, mezeket, gatyákat és még különböző kiegészítőket, mint a protektor táskákat tudtok rendkívül jó áron megvenni. Mondok egy-két példát: bukós zsakokat egyeseres típusból, például már 25 000 forinttól, a komolyabb típusokat is ilyen 30 000 forinttól meg tudjátok venni, gatyákat úgy szintén ilyen 25-30 000 forinttól már lehet kapni, kesztyűk is ilyen 10 000 forint körül, szemüvegek úgy szintén, most nagyon érdemes megnézni, és hogyha még nem lenne elég ez a kedvezmény, akkor minden 30 000 forint fölötti vásárlás esetén egy ingyen botos motoros pólót kaptok.